Jó napot kívánok! Ez itt a Magyar Közöny, a frisshreg.hu politikai, közéleti, kulturális és minden ilyen egyéb témákat érintő magazinja. Hát itt a stúdióban már elég jó a jókedv, ma is kultúrát és egyébként egy kis politikát is fogunk érinteni, én úgy gondolom, globálisan és hazai szinten is, és ma pedig Réz András a vendégem. Szia, András! Harihó, csapjunk bele! Már nagyon elkezdtünk filmekről beszélgetni, és pont azzal fejeztem be a monológomat. Na jó, de ez most egy ilyen azt mondja, hogy nem szabad menjetek a francba, miért nem azt halljuk, amit te dumáltatok. De ez felvezetőnek jó lesz. De hogy beszéljünk egy kicsit a magyar filmekről, kezdjük azzal, aztán majd eljutunk véleményem szerint akár Taylor Swiftig is, és a globális kultúrához. Mit szólsz? Ahogy kedvet tartja. Mennyire mutatja be egy ország filmgyártása azt, hogy milyen közállapotok uralkodnak egy országban? Le lehet ebből bármit mérni? Semmit az ég egy világon. Semmit? Gondolj bele, hogy Jó, én nem szívesen hivatkozom a múltra, de ez most olyan rohadtul egyszerű, hogy a harmadik birodalom, vagy Mussolini Itáliája milyen filmeket készített. Rögtön Leni Riefenstahl ugrik be. Igen, de hát az még, hogy mondjam, a nagy dúlás előtt van. Hát szóval édes operetteket, meg fehér telefonos filmeket. Ha ezek alapján próbáld megítélni, hogy milyen állapotok uralkodtak ott, azt volt ott valami probléma, kedves elvtársak? Ja, a szovjet film is nagyon dicsőséges volt, aztán voltak a háború után még vidám zenés filmek. Bizony. Nagyon klassz korszak volt, édesem. Megnézed a filmeket. És milyen válaszokat adott például Amerika Chaplin személyében? Hogyha most csak hirtelen, amit említettél, Hitler vagy Mussolini kapcsán beugrott. Jó, de hát ez a nagy liberalizmus azért tudod gáz. Igen? Szóval igen, hát mi az, hogy így beletaposunk egy jeles politikusba. Ja, ugye a diktátor az 1940. És hát nem Hitler, hanem Hinklernek hívják a csávót. Van némi áthallást. Göringet Heringnek hívják. Jó, szóval teljesen egyértelmű, hogy miről szól a dolog, de ha valamiképpen meg akarod találni, hogy milyen lehetett Németország akkoriban, akkor lehet, hogy a német filmek nem segítenek. Sőt, inkább félrevezetne. De aztán vannak olyan korszakok, amelyek rohadtul jók. Mondjuk a magyar film a 60-as évektől elkezd olyasmiről beszélni, amihez közünk van. És szóval, most beszél arról? Most? A jelenkorban beszél? Beszél, de nem biztos, hogy eléri a nézőket. Ugye megkérdezted, hogy mi a helyzet a Fekete Ponttal. Mondtam, hogy baromi izgalmas, és beleillik abba a sorba, ahol ott van a magyarázat mindenre, az Elfogy a levegő, iskolafilmek, csak hogy még annak idején mondjuk Rózsa János iskolafilmjeit nagyon sokan látták, meg tévé, meg minden ilyesmi. Ma kevesebb az esély arra, bár meglepő módon ezeknek a filmeknek a nézettsége lényegesen nagyobb, mint az ember gondolná, ami viszont azt jelzi, hogy az édes magyar emberek, akiket itt folyamatosan lebirkáznak, meg a bánat tudja, minek neveznek, azért érdeklődnek a saját sorsuk iránt. Mert hogy ezek az iskolafilmek arról szólnak, hogy élünk itt. Mi van velünk, mi lesz velünk. Nem szeretünk talán tükörbe nézni? Úgy össztársadalmilag? Még gondolod, hogy nem szeretünk? Hát, hogy talán nem nézik meg annyian ezeket az iskolafilmeket, hogyha erről beszéltél például, mint mondjuk a 60-as, 70-es években. Vagy egyszerűen az igény más? Hát jó, de vesd össze a mozik kínálatát a 60-as évek mozik kínálatával, aztán azzal, hogy a 60-as években még 1-1,5 tévécsatornánk volt. Tehát ezek a filmek egy picit elvesznek, és tegyük hozzá nagyon gyorsan, hogy ezeknek a nyilvánossága is kicsi, mert hogy úgy tűnik, hogyha sok milliárdos filmet csinálsz, több az esélyed arra, hogy jelentős legyen a hírverés. Ha meg úgy tudsz filmet csinálni, hogy esetleg beszállnak a szlovákok, és szívességből dolgoznak a haverjaid, akkor nem biztos, hogy fel tudod hívni a figyelmet magadra.
Miért készülnek ezek a úgynevezett független filmeknek egy nagy része, vagy egy bizonyos hányada külföldön, például Szlovákia? Azért már onnan kapnak támogatással. Magyarországon nem kapnak a központi költségvetésből, NFI-től támogatást, akkor mi a bánatból csinálják meg? Hát de miért nem kapna? Ez pusztán politika? Na, ez már egy bonyolultabb kérdés, mert ráüthetjük a bélyeget így, hogy ez pusztán politika, csak hogy a következő kérdés így szólna, hogy igen, ez pusztán politika, de akkor mi a politika, mi a kultúrpolitika? Működik-e? Vagy egyáltalán közölték-e velünk, hogy a kultúrpolitikának mi a szándéka, amire a válasz az roppant egyszerű. Fogalmunk sincs. Mert hogy miközben mindenki kultúrharcról beszél, kultúrpolitikáról, pártunk és kormányunk, de mellé csaphatod a hatalmi elit ellenzéki részét is, nem fogalmazta meg, hogy mi is legyen az a kultúrpolitika. Így aztán a művészetek egy nagyon furcsa helyzetbe keveredtek. Mivel pártunk és kormányunk, a hatalmi elit lemondott a kormányzásról már az utóbbi néhány évben, és pártunk és kormányunk 2 területet őrzött csak meg magának, a hatalomipart és a kifizetőhelyeket. Na most ebből következően, ha már csak ezzel a 2-vel törődik, akkor figyelj, a kultúra finanszírozás, művészet finanszírozás, hát próbáljunk valamelyik csomagba bekerülni. Na jó, csak hogyha azt nézem, hogy ennek van mondjuk egy pénzteremtő lehetősége is, mondjuk azt mondom, hogy leforog egy film Magyarországon vagy bárhol a világon, és ez egy hatalmas siker, akkor az országnak bevétel, hiszen el tudják adni a kópiákat, nem? Tehát, hogy van egy ilyen... Már, Andris, ez egy nevetséges összeg ahhoz képest, hogy itt egyetlen egy rendelettel ennek a 178-szorosát lehet ellopni. Most akkor mennyit tud behozni egy ilyen film? Ugye még szegény megboldogult Andy Vajna alatt 2 olyan film volt, amelyik megtérült, a Saul és a Testről és lélekről. Na de úgy térült meg, hogy mindenféle szűk hálózatokra vásárolták meg. De ezek nem voltak olyan drága filmek. Na most, ha csinálsz 5, 6, 10, 8, 200 milliárdból egy nagy látványos mozit. Na jó, de te mondtad valahol pont azt, hogy egy jó filmhez nem is biztos, hogy pénz kell. Nem. De én ötleteket se látok igazából. És hogyha mondjuk a Reis filmről beszélünk, hogyha mint iskola film, akkor nekem például az nagyon tetszett benne, és ez is egy kicsit ellentmondásos, hogyha mondjuk azt mondom, hogy a hatalom és a kultúra viszonya, mert tulajdonképpen ott bemutatott olyan szocializációs mintákat, ami mind a 2 tábort tulajdonképpen egymás ellen tudja a végtelenségig fenntartani. És én nem érzem azt a Reis filmben, vagy nem éreztem azt, hogy van egy abszolút igazság, hogy most vagy jobb, vagy bal. Tehát egy olyan össztársadalmi probléma volt, ami mélyen gyökerező társadalmi probléma. Hogy jön ide az a kérdés, hogy jobb vagy bal? Hát hogy szerintem a moziba járók is ezt már úgy fogják megtekinteni, hogy úristen, a film az külföldön készült, segítséggel estében, hogy ez biztos valami kormányellenes valami. Ez 34 év serény munkájának az eredménye, hogy belesodródunk egy ilyen fura állapotba, miszerint te akkor a kormány vagy az ellenzék, vagy ha változik a helyzet, akkor újra föltesszük. Tehát magyarán az, hogy nincs szükség gondolkodó, elemző emberekre, mondd azt, hogy bal vagy jobb, mondd azt, hogy vörös vagy kék, mondd azt, hogy igen vagy nem, azt ezzel letudtuk az egészet. Na de valószínűleg érzékeled, ez a hatalomipar egyik sajátos tünete, a világon semmi köze nincs ahhoz, hogy kultúra, meg közösség, meg művészet, meg ilyen marhaság, de ha létrejön egy olyan világ, ahol 2 területet finanszíroznak kizárólag. A hatalomipart a maga kommunikációjával, a törvényhozó gépezetével, az önkormányzati gépezettel, a főispánokkal, a bánat tudja micsodákkal együtt, meg a gépezet másik ágán egy ennél lényegesen nagyobb összeg a kifizető helyek kezelése,
hogy hogyan kapja meg a pereputty azt, ami jár neki, akkor torzul a gondolkodásunk, mert azt mondja, hát hogyan lehetne részesedni valamelyik területen, egy aprócska kis pénzből, támogatásból, az ördög tudja micsodából. Na most ez torzít. Ugye, és ha forgatókönyvíró vagy, és azt mondja, lenne itt nekem egy jó szatírám, amelyik bemutatja a jelent. A belső kis szenzorod azt mondja, hülye vagy vaze? Hát erre soha egy fillért nem tudsz összeszedni. Oké, akkor egy habkönnyű vígjáték lenne nagyon olcsó. Elmégy a büdös francba, szegény Andy meghalt, akinek vitatható volt az ízlése, de imádta a habkönnyű vígjátékokat. Hát várjál. Veselény az árvízi hajós, na látod, megy ez neked. De akkor ne 300 millióból csinált, hanem 13 milliárdból. Wow, de azt hogy kapom meg? Hát figyelj, a kifizető helyek azok úgy működnek, kérem alásan, hogy vannak producerek, akiknek ez jár, meg van, akinek nem jár. Úgyhogy szíveskedj összehaverkodni egy olyan producerrel, akinek jár a 13 milliárd. Oké, lehet, hogy csak 8-at kapsz meg, de elég lesz az neked, apám. Na most ez torzítja az alkotók gondolkodását. Tehát most nem az a probléma, hogy elkészül, nem készül, hanem az, hogy ott van a fejedben egy ilyen gusztustalan féreg, amelyik folyamatosan a gondolataidba harap, amikor azt mondaná, na, majd bátran megmondom. Féreg harap, azt mondja, csak ne bátorkodjunk itten. Na de akkor az hogy lehet, hogy egy keményebb diktatúrában, mondjuk ami kommunizmus volt Magyarországon, vagy szocializmus, ahogy tetszik, hogy mégis sokkal szabadabban és bátrabban mertek a rendezők hozzányúlni bizonyos témákhoz, vagy a forgatókönyv. Ez is mutatja, de iszom egy kicsit, hogy nosztalgia, ide nosztalgia oda, jól szemlélteti, hogy az előző kádárizmus hatékonysága mennyivel rosszabb volt, mint a mostanié. Hát mert abban a korban szerettem én bele tulajdonképpen a moziba. Ezt meg se hallottam, apám. Nem voltál te AVH-s? Nem lehettem. 78-ban születtem, akkor már ilyen nem. Attól még lehettél vagy a papád, vagy a nagypapád, vagy a nagypapád unokahúgának a férje. Nem szóval... a szovjet filmeket néztem, azért azt elárulom, talán az első nagy élményem. De egyáltalán az, hogy ezt a sok mocskot hogyan nézhetted meg, apám. Ez maga a gyalázat. Mert ugye az egyik részről a kommunista kultúrmocsok, a másik oldalról az imperialista kultúrmocsok, na hagyjuk a francba az egészet. Nem volt elég hatékony a gépezet, ez a fura, illetve, de ez egy nagyon messze menő beszélgetés lenne, úgyhogy csak fölvillantom. Annó az előző kádárizmusban létezett egy ilyen szellemi társadalmi elit. És ez a szellemi társadalmi elit, hát hogy mondjam, hogy fegyvert ugye nem is visel, de jelen volt még az apró településeken is. Tehát azt mondta, hogy bocs, de azért a tanító, az orvos, azért, már elnézés, ezek tanult emberek, egy kicsit jobban átlátják a valóságot, összejárunk, szomszédok vagyunk, közünk van egymáshoz. Közösségek voltak. Tehát létezett egy olyan, nevezzük jobb hiány így, hogy szellemi elit, mondhatnád, hogy értelmiségiek, de ez egy pontatlan szó lenne, amelyik még úgy együtt volt egy közösséggel, és a közösség adta meg a tekintélyét. Hogy ők mindegy szálig szellemi gigászok lettek volna, szó nincs róla, egy picit tájékozottabbak voltak, tanultabbak voltak. Ja, és az előző kádárizmusnak a kommunikációjában erősen ott volt mindig az, hogy a tanult ember az nagyon fontos, meg szükség van rájuk. Az előző államtelevízió műsorainak egy jelentős része valamiképpen azt próbálta belénk döngölni, hogy tanuljál, öcsém. Ismeretterjesztő műsorok sokasága. Meg mindig el volt dugva benne valami. Aztán, hogy kiszopta be a politikai propagandát. Azt nem tudjuk, de ez a sok-sok ismeretterjesztés, ez mind azt sugallta, hogy tanulj, legyél okos, ha a világról többet tudsz, akkor
talán jobb ember, vagy meg ilyen marhaságokat. Na most ez széthullott, tehát az a bizonyos mértékadó, nem azt akartam mondani, hogy a kánont meghatározó, de ugye a kánon az maga a mérce, a mérőléc. Szóval az a fajta értelmiség vagy szellemi elit, az felszámolódott. És most például abban a furcsa helyzetben vagyunk, hogy a helyüket átvették az influencerek, akik viszont nem közösségben, hanem online terjesztik a bölcsességet. Hogy miért, azt nem tudom, mert akkor mindegyiket néznem, hallgatnom kellene, ezt meg kikérem magamnak. Sőt, tett hozzá nagyon gyorsan, hogy az állami kommunikációs gépezet, az a bizonyos hatalomipari gépezet, az is úgy gondolja, hogy hát lehet, hogy a szerény 140 milliárd, amiből mi az állami tévérádiót üzemeltetjük, nincs jó helyen, tehát megpróbáljuk inkább influencerekre bízni azt a feladatot, amit a mi jobb-rosszabb műsoraink nem tudnak elérni. Na most ez rohadtul gáz, mert ez egyben azt is jelenti, hogy a propagandagépezet, a hatalomipar lemond a szellemi elitről, mint olyanról, és a nyelvezete is kezd olyanná fajulni, mint amilyen az influencereké. Tudod, ez innen a Húgyosgödör mélyéről üzenjük mindenkinek, hogy bekaphatja. Hát akkor már is tudjuk, hogy kire kell voksolni. Na most ez meg kell, hogy mondjam neked, nehéz ügy, mert egyben azt is jelenti, hogy nem tud eldönteni, hogy ki a hiteles személy. Az, akit őrületes erővel a pofádba nyomna, hogy egy webkamera és egy mikrofon előtt ülve megpróbáljon a fejedbe tölteni valamit, vagy a tanár, aki az iskolában a gyerekedet tanítja. A mai helyzet inkább valami olyasmit mutat, hogy hát apám, ez jó, oda mondta neki, vazze, hát ez azért egy kemény csávó. A tanár meg az az ember, aki végtelenül kényelmetlenül szívatja, bántja a te gyerekedet. Az mi szükség van rá? Nézd körül, apám, hát itten attól, hogy tanulsz, még nem leszel te senki, vazze. Abból még a guriga pénz nem kerül a belső zsebedbe, haverom. Tehát az emberi értékek, vagy a tudás, a hozzáértés becsülete, az igen mélyre szállt le. Na most erre valaki azt mondja nekem, szokták a barátaim, hogy de úgy általában a világon sem különb a helyzet. Azt mondom, hogy bocs, mi most éppen szuverén ellenállási folyamatban vagyunk, nem vagyunk kötelesek elfogadni mindazt a végtelen baromságot, ami rajtunk kívül zajlik, hanem nyugodtan, kemény gerinccel azt mondhatjuk, hogy nem, nálunk még vannak értékek, tisztesség, morál, tudás, meg ilyen marhasága, de momentán nem ebbe az irányba mutat a mi iránytünk. Hát erre mondja azt Boros Martin rendező, hogy nem azért nem készülnek minőségi magyar filmek, mert nincs pénz, hanem mert hogy túl nagyok a fekete lista. Hát figyelj, a filmnél sajnálatos módon számít a pénz, ezt én egy percig nem vonom kétségbe, de az is benne foglaltatik, hogy mi lesz a sorsa egy olyan filmnek, amely mondjuk egy tanú kíméletlenségével tenné szatíra tárgyává azt, amiben élünk. Nem csak az, hogy kapsz-e rá pénzt, bemutatják-e. 69-ben szegény Bacsó Péter kicsit korán érkezett a szatírával, mert még éltek azok az elvtársak, akik a rákosizmust csinálták, meg a koncepciós pereket. De hát pont erről szólt a rendszerváltásunk, nem, hogy ilyen nem lesz többet. Nem? Nem áll. Nem? Hát csak nem áll. Hát van egy apró különbség, Bacsó legalább megcsinálhatta a filmet, hát csak később érezték, úgyhogy igen. Aztán jött egy 1990-es hatalom újraosztás, ma már a rendszerváltás szót nem használnám semmiképpen, mert fel és túlértékeli mindazt, ami akkor történt. De akkor ilyen volt, hogy hát akkor most már szabadok leszünk. Nagyjából a 90-es választások
két fordulója között eldőlt, hogy nem, csak néhányan ilyen marhák úgy gondoltuk, hogy idő kell ahhoz, hogy ez tisztességesen működjön. És ez egy nagyon közeli múlt? Mert hogyha például azt mondod, hogy rendszerváltás, vagy én azt mondom, akkor hirtelen beugrik, mint film a Blokkád. Persze. Ami nem biztos, hogy feltétlenül a valóságot tükrözi, legalábbis bizonyos szempontokból. Figyelj, a kérdés nekem nem az, hogy a valóságot tükrözi-e, ez egy játékfilm. Szóval, ha a Blokkádot nézem, ugye persze, azt mondja, mit szólsz a Blokkád? Hát apám, nem egészen így zajlott, mert hogy éltem akkor, mert közeli múlt. De a másik fele az az érdekesebb, hogy ez nem egy dokumentumfilm, még akkor se, hogyha felhasználja a korabeli dokumentumokat, meg azokból táplálkozik. Ez egy játékfilm. És amikor kijössz a moziból, föl kell tenned a kérdést, hogy mi volt ez az élmény. Szóval milyen kérdéseket tett föl, és egyszer csak rájössz, hogy a Blokkád, amely egyébként bizonyos részleteiben kimondottan jól van megcsinálva, nem kérdéseket tesz fel, hanem válaszokat ad. És akkor azt mondod, hogy igen, van olyan is, hogy megválaszolnak kérdéseket, amelyeket föl se tehettél. Na most efelé haladunk, félreértés ne essék. Válaszaid vannak, csak te nem kérdezzél, és ha kérdezzél volna, nem ezt kérdezzed volna. Na jó, csak egy viszonylag, hát én ezen akadtam fönn, hogy egy viszonylag közeli múltat próbál felülírni, és például az ilyen filmek sikere, vagy ilyen kurzusfilmek sikere mondjuk abban is lemérhető, hogy vannak olyan alkotások, amire kötelező jelleggel el kell vinni a kisiskolásokat. Például gondolok itt egy Petőfi filmre, ugye, amit Rákai Filip producerált. Tehát ez kicsit olyan volt nekem, mint a szocializmusban gyerekként, hogy a BEM moziba, a Margit körútra ilyen különböző, nem tudom, szovjet kötelezően megnézendő filmekre vittek el. Persze. Minket. Aztán elmentünk, köpőcsövesszünk, meg marháskodtunk. Dobáltuk a kukoricát, ha volt. Szegény édesjó május 1-je mozi ne tud meg mit viselte tőlünk, mert amikor a Rákóczi gimiből átsétáltunk mozizni egyet, tehát világos volt, hogy kötelező film, apám, igen. A Hazahű fiai című szovjet film. Most azért jöttünk, hogy dili legyen, meg balhé legyen, meg hogy túléljük a kalandot. De az nem fordult meg a fejünkben, hogy itt egy jeles filmművészeti történés lett volna, és bár akkoriban még volt egy filmesztétika nevezetű tantárgy, a tanárnak se fordult meg a fejébe, hogy ezeket a filmeket együtt elemezzük, mert ezek ilyen... Ezek voltak a szabad foglalkozású órák. Igen, igen. Szóval minden korszaknak megvolt a Léni Riefenstahlja, aki nem gondolta úgy, hogy ő egy jelentős tényező, ő csak egy filmcsináló, megcsinálták a filmeket, de akkoriban a mi tanáraink még olyanok voltak, hogy nem békjózza meg őket egy nagyon súlyos rendszer, ahol mindenkinek hatalma volt fölöttük, tehát azt mondta, emlékszem, volt egy olyan tantárgy, hogy világnézetünk alapjai. Te már ilyet nem tanultál. Hála Istennek. Még tanulhatok mondjuk. Mi se. Mert hogy jött az egyetemről egy fiatal csávó, akkor végzett éppen, a Lacus. Lacus mondta, hogy hát tegeződjünk, teljesen jogos volt, figyelj, volt közöttünk 5-6 év, és akkor mi elővettük ezt a vaskos kötetet, a világnézetünk alapjait, és a Lacus azt mondta, ezt nem kellene minden nap cipelni ide az iskolába. De akkor mi legyen ezen? Nyugodtan vigyétek haza, tegyétek le valahova, mi nem erről fogunk beszélgetni. És kaptunk egy tanárt, akit fura módon az igazgató nem nyírt ki, a tankerület nem nyírt ki, a tanfelügyelő nem pusztított el, nem minősült az ország szuvenírjét veszélyeztető rettenetes figurán, aki azt mondta, hogy hol voltatok moziban? Mozi? Hát most mit kellene mondani? Ja, nem az, hogy mit kellene mondani, milyen filmet láttatok? Ja, olyan hülye olasz vígjátékot, na dumáljunk arról. Aztán ugye akkoriban még létezett a rocknak ez az első nagy hulláma. Amikor megkérdezzük az énektanárt, hogy mi a helyzet ezekkel a Beatles, Rolling Stones, mi fene, mert hogy akkor minden osztálynak volt egy saját zenekara éppen, akkor szegény édes Jóska bácsi elhajtott bennünket.
nem nagyon válogatott szavakkal a fenébe, hogy az nem zene. A Lacus meg azt mondta, hogy hát 17-18 éves emberek ezzel foglalkoznak, akkor beszéljünk arról, hogy ez mi, meg mik a gyökerei. Nem verték pofán, a Lacus jött, és azt mondta, hogy közeleg a karácsony, és ha a karácsonyi ajándékot kértek, akkor a következő könyveket tudom meleg szívvel ajánlani. Mi van? Ja, és a Lacus ettől hiteles lett. Hogy nem a szabályok mentén sunnyogott, hanem őszintén beszélt. Volt magyar tanárunk, aki meg válogatás nélkül mondta, hogy mit igen, mit nem, és akkor mondták, hogy hát akkor ez ugye most ugye kötelező olvasmány, felejtsétek el. Tehát furcsa módon létezett egy ilyen spontán ellenállás, ami semmiképpen nem azt jelentette, hogy vasárnap délelőtt kaszákat egyenesítünk a lakótelepi konyhákban, vagy ilyesmi. Ez csak azt jelentette, hogy a silányságot nem őrizzük meg. Sőt, a filmgyártásban is volt egy ilyen nagyon erős mozgás, hogy megérkezett egy olyan forgatókönyv, hogy hát kedves elvtársak, ez nekünk kell. Mert olyan kevés partizán filmünk van, amelyik világosan megmutatná, hogy a magyar ellenállási mozgalom milyen erős volt. Most egy kicsit itt tartunk egyébként, mert 90-ben kiderült, hogy itt mindenki ellenzékben volt, és durván ellenálló volt. Aki meg ezt nem tudta bizonyítani, az AVH-s mocsok lett egyszerre. Belülről bomlasztotta a rendszer. Rettenet volt. Ezt most is felfedezem egyébként. Ja, ez a mai napig. Hát gondolj bele, hogy hány ügynökfilmet készítettek magyar filmesek, ebből arra következtethetnél, hogy a mai magyar mozinéző fő problémája az, hogy a mocsadék kommunista ügynökök közöttünk mekkora pusztítást végeztek. Ez nagyon szép gondolat, leszámítva, hogy ők már tényleg meghaltak. Nem az volt, mint Bacsó Péter esetében, hogy ugye 53-ban Szálin elvtárs meghal, Bacsó filmje 1,5 évtizeddel később készül, élnek, akik csinálták azt a rendszert. Na most az egykori AVH-sok az elmúlt 34 év során kicsit megkoptak, bár ugye néhány egykori 3/3-asnak szép lett a karrierje. Pont ezt akartam mondani, ugye a szuverenitásvédelmi hivatal. Igen, de más a szuvenírezés, szóval ez egy külön dolog. Na most, hogy a fenében van az, hogy ez egy fontos kérdés a filmesek számára, az ügynök. Emlékszem még a Besugóra, amelyik egy elég jól megcsinált tévésorozat volt. A besugó, az ügynök, az valóban ez a legsősabb problémák? Mert aki... Hát a rendszer kontinuitásokat nézve, igen. Ott volt például a remek német film, ugye a Mások élete. Talán az is teljesen jól megmutatta azt a rendszert, amiben éltünk, vagy ezt a fortélyos félelmet. Persze. Na de mi van akkor, ha már a 8. magyar ügynök filmet látod? Az AVH mocskos működéséről szeretném megismételni, hogy az már addigra rég elbocsátott légió volt, amikor elkezdtek gondolkodni róla. Ma, hát igen, ez egy jó ellenségkép, de mondjuk az államvédelmi hatóságról szatírát csinálni nem nagyon lehet. Viszont abban is azért van egy érdekes, hát hogy mondjam, gondolati üzenet, hogy 15 magyar filmet fognak bemutatni még nagyjából idén, így a tél kapcsán, vagy a tél folyamán, bocsánat, és ebből 4 készült összesen nem állami támogatásból? Hát figyelj, illetve lehet, hogy sikerült egy kicsit megcsípniük belőle, de hát ez leginkább arról szól, hogy vannak producerek, és van a kifizetőhely. És ez az Andy Vajna fél, amit már Andyt említetted, ez a fajta film szeretet, amit ő képviselt, még hogyha az ízlése nem is volt mondjuk biztosan sokaknak tetsző. De hogy ennek a folytatása, ez így miért nem volt fontos szerinted például? Azért, mert az még egy sokkal puhább időszak volt, hogy jött. Ugye volt a Magyar Mozgókép Közalapítvány a maga balhéjaival, zűrös működésével,
ezt még én is érzékeltem, pedig én csak ott egy ilyen kis, mi volt, szakkollégium volt a neve, ilyen forgalmazási ott voltam, és érződött, hogy hát ez aztán rohadtul nem működik jól. Aztán, hogy is mondjam neked, maga a Mozgókép Közalapítvány döntötte be önmagát. Ez egy hosszú, nem feltétlenül kedves történet. És jött Andy Vajna, akiről sok rosszat el lehet mondani, félreértés ne essék, és kitalált valamit, aminek a legnagyobb hibája talán az volt, hogy egy kézbe került minden. Tehát egy ilyen egyablakos rendszer. Ezt vitte tovább a K.L. Csaba. Mondhatni? Ja, neki semmit nem kellett csinálni. A különbség kettejük között az volt, hogy még Andy Vajna idején, ugye Andy, hát hogy mondjam, az ízlését semmiképpen nem ölteném magamra téli kabátként, de ő úgy gondolta, hogy a szórakoztató film az fontos dolog. És nem feltétlenül úgy gondolt, hogy a szórakoztató filmnek iszonyú drágának kell lenni, hatalmas díszletekkel, kosztümökkel, nem tudom én mikkel, hanem hogy az emberek szeretnek szórakozni, kész. Ami kétségtelen érdeme, hogy volt egy csomó film, amelyik nem az ő ízlése szerint való volt, de ha ő úgy látta, hogy ez a világpiacon érdemben tudja képviselni a magyar filmet, akkor odaállt mellé. Ja, nem született ott csupa remek mű, csak hirtelenjében egy kicsit úgy megmozdult ez az egész, mert a Mekeke idején ez a jó, akkor megkapja a pénzt, ő meg nem kapja meg a pénzt, ő megcsinálta a filmet, oké, megkapta. Ja, bemutatni nem fogjuk, dobozban maradtak filmek azért, mert valahogy nem sikerült összehozni, hogy forgalmazásba kerüljenek. Szóval zűr. Andynél mindez egy picit megváltozott, és az, ami nagyon megváltozott, és ez a múlhatatlan érdeme, hogy elkezdte a saját személyes kapcsolatait működtetni, hogy a magyar filmipar beinduljon. Na, ez azt kell, hogy mondjam, hogy parádés cselekedet volt, mert hogy neki köszönhető, hogy ez most már egy erős ágazat. Hát idén azt hiszem már túl vagyunk a 300 milliárdon, és az csekészségnek semmiképpen nem neveznénk. Meg az, amit ugye K.L. Csaba is mindig elmond, hogy London után mi vagyunk a második helyen. Hát a forgatása. Most ahhoz képest itt néztem a névsort, hogy nem készíthetett filmet Magyarországon Reisz Gábor, Zomborát Szürák, Pál Fügyör, Szász Attila, Sopsis Árpád. Hát ezek tényleg világszinten elismert rendezőnevek. De figyelj, a kérdés az ennél egy picit bonyolultabb. Tudod, hogy kik döntenek? Hát feltételezem egy kuratórium. Aha, kik a tagjai? Hát most név szerint meg nem biztos, hogy föl fogom tudni. Jó, akkor sorolni. Esetleg menj fel világhálóra és keresd meg, hogy akár a kormány, akár a kormánnyal egy lényegű ellenzéki sajtó hányszor kérdezze meg ezeket a döntnököket arról, hogy mit gondolnak a magyar filmről, miért éppen ezeket szeretik, miért nem kap lehetőséget másfajta dolog, vagy egyáltalán mindenféle provokáció nélkül. Mi jár a fejükben, amikor kapnak egy forgatókönyvet? Ugye rengeteg ilyet olvastál. Hát feltételezem egyébként, hogy mi jár a fejükben, feltételezem egy olyan kis, nem tudom, olyan kis féreg, ahogy te mondtad, ami így alapvetően elindul az ember agyában, mi jár a fejükben. Én nem ismerem személyesen őket. K.L. Csabát ismerem, és mindig K.L. Csabának teszik fel a kérdéseket, és Csaba meg egyáltalán nem hülye, ő szép, kerek mondatokban válaszol, vagy hogy mondjam, elég homályos válaszokat ad ahhoz, hogy nehéz legyen belekötni. Tehát ő a szóvivője annak a testületnek, amelyik döntést hoz arról, hogy ki kapja meg a lét. Mert hogy ez egy kifizetőhely, és nem csekély léptékű kifizetőhely, tehát akkor úgy lehet, hogy föl lehetett volna, kellett volna tenni a kérdést a nagy tiszteletű sajtóképviselőinek, hogy édes urak, ti hozzátok meg ezeket a döntéseket. Minek alapján? Mire gondoltak? Ja,
és ez alkalommal nem feltétlenül K. Csabát kellene pisztergálni, hogy majd legyen szóvivő, és úgy általában beszéljen. Hanem a kurátorokat nyilván. Hanem a kiváló kurátorokat, hogy mit látnak ezekben a könyvekben, meg jónak találják-e a jelenlegi rendszert, amelyik abszolút egyablakos, illetve azért nem egyablakos, mert fordulhatsz külföldi partnerekhez. Egyébként Pataki Ági mondott erről nemrég a Telexnek egy hosszú interjúban egy érdekes mondatot, ezt ki is másoltam, hogy ezek a filmek gyakorlatilag baráti szívességekből épülnek fel, illetve produceri összefogásból, nyilván itt a független filmekre gondol. Hát figyelj, a Reisz Gábor első filmje, Van valami furcsa és megmagyarázhatatlan, iszonyúan hosszú ideig készült, miközben hát beülsz ezzel, hát ember, hát ez azért nem egy költséges izé. Igen, csak ha elfogyott a kevéske pénz, ha nem lehetett szívességet kérni, akkor leállt a forgatás. Na most tudom, fura, amit mondok, ez egyébként önmagában véve nem tragédia, mert hogy a film minőségét, meg a gondolatai minőségét nem az határozza meg, hogy mennyi pénzt tudsz beletolni. Jó, és hogyha azt mondom, hogy keleti nyitás az a kultúrában még, vagy a filmgyárt, vagy a filmforgalmazásban megjelent már? Tehát eljutunk arra szintre, amikor hát nem szovjet, de mondjuk kazah, orosz, üzbég, tadzsik filmeket kell néznünk? Hát figyelj, én ugye közismerten konzervatív, nacionalista és szuverenista vagyok. Ellentétben az idevágó intézményekkel Magyarországon. Tehát ezek a filmek, ha eljutnak hozzánk, akkor a filmművészet körébe jutnak el hozzánk. Tehát amit fölvázoltál, az egy ilyen gonosz provokáció volt, hogy akkor majd ezekre fogják kivezényelni az iskát. Nem. Ilyesmi nem fordul elő, és valószínűleg még a kultúránk immunrendszere azt mondja, hogy oké, szívesen fogadjuk ezeket, meg tessék nyugodtan mutogatni, de hogy az előző kádárizmusban is az lenne, hogy de nem ülünk be rá feltétlenül, kétségtelen, hogy a kiművelt filmkritikusok, meg filmestészák majd beülnek, de hogy ez ilyen izgalmas, egzotikus fogás. De mi lehet, hogy maradnánk azért a rántott húsnál, az öreg lebbencsnél, meg ilyesminél, ami egyébként most meg nincs a piacon. Nagyon érdekes dolog, de hogy valahogy mondjuk még a szocializmus alatt is, vagy akár most is, tehát hogy ez a keleti nyitás, meg hogy onnan jön egyfajta olyan, hát ilyen értékrend, amit ez a hanyatló nyugat már nem képvisel, és alapvetően a magyarok szerintem 99%-a nyugati filmekre ugye tudod, hogy bolondos dolgokról beszélünk, persze. Meg ráadásul ugye ez az egész, amiről beszélsz, az feltételezi, hogy létezik bármiféle kultúrpolitikánk. De hát nincs. Nincs. Nyomokban sem. Ugye, és abban a pillanatban, ez az, amit mondtam neked, a kultúrpolitika azt jelenti, hogy vagy hatalomipari szemmel nézzük, vagy kifizetőhelyi szemmel nézzük. Mind a kettő, hát egy picikét torzítja a képet, mert hogy az egyik helyen olyan akarsz lenni, ugye elkezdtem neked mesélni, hogy annó még a magyar film hogyan állt ellen ezeknek, hogy jön a partizán film. Egy jó kis partizán regény bekerült a filmgyárba forgatókönyvként, és mondták, hogy hát akkor csináljuk meg, ha már pártunk és kormányunk ennyire ragaszkodna a magyar partizánokhoz. Kell az. És akkor odaadták néhány elvetemű dramaturgnak, hogy tessék akkor már megnézni, hogy mi van. Ők megnézték, és azt mondták, hogy hát ez egy sajátos mű, de mi megpróbálunk belőle valami olyasmit csinálni, amit a néző elfogad. Eredetileg ez tényleg egy partizán történet lett volna, aztán dolgozgattak rajta, és egy ilyen furcsa kalandvígjáték kerekedett ki belőle, megmutatták Keleti Mártonnak a forgatókönyvet, mondta, na végre valami jó kis film, de vannak benne pozitív szovjetek, vannak benne partizán, minden van, amit akartok, rohadék németek, nyilasok, ez úgy meg van csinálva, mint ez. Biztosan szeretni fogja pártunk és kormányunk is.
Ezek meg szép csöndesen röhögtek a háttérben, aztán elkészült az igazi forgatókönyv, megmutatták az írónak, a regény és a forgatókönyv írója, aki tombolva elrohant, és közölte, hogy ő ehhez a csak kököri magának. A honorárium kérdésében egy kicsit engedékenyebb volt azért. Aztán a film elkészült, és minden idők egyik legsikeresebb magyar filmje lett. Most egy kicsit restaurálták, és lehet, hogy újra a moziba kerül. Az a címe, hogy A tizedes meg a többiek. Igen. Pedig 1965-ben még, hát hogy mondjam, nem voltak itt olyan nagyon puha viszonyok. De hát tudod, hogy a keletről érkező kultúra, és most kicsit fejben tovább vittem, mert ugye amikor elkészült a Csernobil című sorozat, Hogyne? hát akkor utána az oroszok talán, vagy az orosz filmgyártás talán a maga képére formált Csernobilt is Így elkészített. Van. Majd aztán most Magyarországon volt egy nagyon sikeres 90 vagy 89-es, vagy talán 90-es sorozat, ugye az Angyalbőrben. Így van. Most Sereg néven forog majd újra. Jó, de ezt nem én írom már. De én abban inkább valami fajta egy ilyen, hát ilyen rendszerkritikát véltem gyerekként, hát nem gyerekként, inkább felnőttként feltételezni. Persze. Hát amikor nem az volt a funkciója, mint a mostani nem tudom, békeharcunkban. Bonyolult, mert ugye az Angyalbőrben, amikor írtuk, világos volt, hogy itt a főszponzor úgy hívják, hogy Magyar Néphadsereg. Hát azért, basszus, ezt a technikát soha nem tudod működtetni. A producere, aki nemrég hunyt el egyébként, Gágy György, ugye ilyen iszonyú szemétizéket csinált, hogy elkészüljön. Az egyik forgatókönyv arról szólt, most ne kérdezz, katona nem voltam, nem vagyok, nem leszek, hogy erőltetett átkelés, vagy mi. Tudod, ez amikor ilyen úszójárművekkel, meg pontonokkal. Igen, mert jött az árvíz. A Dunán át kellett kelni. Hát most lehet, hogy ezt a mostani árvizet nem forgatná le a... Ja nem, semmi árvíz, ez arról szólt, ez egy nagy hadgyakorlat, ahol... Na most ez egy baromi látványos cucc, és akkor mondta a Magyar Néphadseregnek, hogy hát egy ilyet szeretnék leforgatni, ez nagy siker lenne. Magyar Néphadsereg azt mondta, ez iszonyúan drága. Évente egy ilyen hadgyakorlat van, amikor megnézzük, hogy az úszó harci járművek... Talán még gyerekek is belekerültek a sztoriba. Igen. Mire a producer azt mondta, hogy akkor legyen ez egy alkalom. Az. És akkor minden elképzelhető kamerát mozgósítottak, hogy mindent föl lehessen venni, és világos volt, hogy itt nem lehet elhajtani a világ legütőképesebb hadseregét, a Magyar Néphadsereget a bánatba. De ez nem is arról szólt. Ez arról szólt, ha már mondtam neked a tizedes meg a többieket, hogy van egy rezsim, amelyik nem feltétlenül barátságos. Van egy olyan rezsim, amely megköt. Egy olyan rezsim, amelyik hát akkoriban még nem tudtak olyan mélyen kontrollálni, mint ma, de megpróbál kontrollálni. Hogyan játszott ki? Most a sikeres magyar vígjátékokban szinte kivétel nélkül felbukkan az az elem, hogy a csibész, a szélhámos, aki képes átverni a rendszert. És mi szeretjük ezeket. Mi szeretjük Bud Spencer. Hát erre most egy politika épül újra Ludas Matyi és Döbrögi. Ez egy ilyen visszatérő elem. Hát figyelj, ezt a gondolatkört már nem nagyon találod meg most, mert ha valaki alapjaiban meg van félemlítve, akkor ez már nem megy. Tehát a rendszert meghekkelni az bátorság. A rendszert meghekkelni az önálló gondolkodás. A rendszert meghekkelni az arról szólna, hogy vagány vagy a rohadt életbe, de ugye világos, hogy minél totálisabb a rendszer, annál nehezebb meghekkelni. Jó, csak tudod, hogy az Angyalbőrbenről beszéltünk, hát abban olyan arcok is befértek például, mint a Padödő. Most gondolod, hogy a Seregbe egy falusi Mariant meghívnának? Hát ez is egy ilyen nem furcsa. Tudom, majd figyelj, miután sugározzák, dumálhatnak róla. Mert hogy általában egyébként visszahívták a főszereplőt, a Mészáros Zoltán, hogy talán, hogyha jól emlékszem rá, talán valamilyen szinten de majd utána dumáljunk. Hát itt tudom, én azért nem akarok ítélkezni, mert lehet, hogy a Sereg az úgy dönt, hogy nem akar ledönthetetlen és gránitszilárdságú szobrot állítani a magyar haderőnek, hanem hogy olyan emberszabású lesz. Csak van egy baj.
ha már az a gusztustalan féreg ott van a fejedben, elég bátor vagy-e ahhoz, hogy ennek az egésznek megtaláld a humorát? Hát a gyártókat tekintve én ezt nem feltétlenül tartom egy hogy mondjam, releváns kérdésnek. De hogyha azt mondod, hogy egy rendszerhackhez gondolkodás és agy kell, és most engedd meg, hogy eljátszok a gondolatban, és lehet, hogy egy kicsit meg fogsz lepődni. De ugye megjelent mondjuk Magyar Péter a színpadon, valami egészen újat akar csinálni. Mondjuk tételezzük föl, hogy ő azt mondja, hogy figyelj, kell nekem egy filmes szakember, Réz András, gyere be, létszi, beszélgessünk, tegyünk valamit a magyar filmért. Te mit ajánlanál neki? Ja, ez egy nehéz ügy. Majd a döntési helyzetben leszek, elmondom, de nem. Én állandóan rágódom ezen, mert félreértéslenség nekem már egy pár éve közön van ehhez az egészhez, ami itt történik. Ilyen filmes tésztaként, megmondóként, forgatókönyvíróként, szóval bocs, én nem vagyok kívül, de nem, ezzel valószínűleg a Tiszapárt sokat nem tudnak kezdeni, amit mondok. Ez arról szólna, hogy filmet készíteni az nem egy olyan nagyon gyors munka, bár lehet, hogy az AI, a mesterséges intelligencia legyártja neked hamarosan egy nap alatt. Előkészítés, tervezés. Tehát szükség lenne olyan fajta műhelyekre, nevezzük talán stúdióknak, amelyek nem egyik évről a másikra léteznek. Meg nem arról szól, hogy... Tehát hosszú táv. Vagy legalább közép-hosszú. Hát közép-hosszú, mert akkor most el kell gondolnunk, hogy ebben az évben ezen dolgozunk, de közben már nem tudom én hányan forgatókönyveket fejlesztenek. A forgatókönyvfejlesztők már tárgyalnak a gyártási szakemberekkel, hogy amit ott vizionálgatnak, illetve gyártási szakemberek, mindenféle skripterekkel, egyebekkel értenek hozzá, megvalósítható-e. Mert hogy furcsa módon nincs filmforgatókönyv nélkül, mert amíg nincs forgatókönyv, nem tud beárazni. Most egy picit fordítva megy, a kifizetőhely azt mondja, hogy adnánk neked néhány milliárdot, aztán csinálj belőle egy filmet. De klasszikus módon ez úgy zajlik, hogy lenne itt egy forgatókönyv, nézzük meg, hogy mi a megvalósíthatósága. Szóval valószínűleg azt mondanám, hogy a Tiszapártnak, de tök mindegy, ugyanezt mondhatnám akár a Fidesz-KDNP-nek is, meg a sok már alig létező kis pártnak, hogy a biztonságot kellene előállítani ezeken a területeken. Tehát nem arról szól, hogy kiveszed a pénzt és eltűzöl, hanem hogy a kiadó tudja tervezni, hogy mikor milyen könyvvel jövök ki. A filmstúdió tudja tervezni, hogy mikor milyen filmmel, milyen stádiumban vagyok. Ja, lehet, hogy egy ilyen stúdiónak sok pénz kell, hogyha években gondolkodsz, de egy sokkal értelmesebb, okosabb munkát végezhetsz. Ez nem arról szól, hogy most akkor kaptam egy kis izét az ötletpályázaton. Na most az ötletpályázati munkát benyújtjuk forgatókönyvpályázatra. A forgatókönyvfejlesztés, basszus, nem fogadták el. Tehát, hogy legyen ilyen műhely, és gyorsan hozzáteszem, több. Tehát hogy az egyablakos az alakuljon át valami olyasmivé. Én még azt sem bánom, hogyha a jelenlegi kedvezményezett producerek csinálják. Jó, ez nagy kitolás lenne velük, mert akkor nekik is azon kell gondolkodni, hogy a következő évek és hogyan zajlanak. Ugye azt mondtad egy interjúban, hogy ez a Magyar Péter jelenség megmutatta az ország kettéosztottságát. Jól fogalmazom, vagy jól idézem? Nem a Magyar Péter jelenség. A Magyar Péter jelenség az ország kettéosztottságába pottyant bele, így pontosan. Na, és hogyha mondjuk... Mert eddig is megvolt a kettéosztottság. Igen, de hogyha az ő kritika nem tűrését, vagy bizonyos esetekben a kritika elutasítását nézem, és mondjuk, hogyha előveszem a Reisz filmet, aminek szerintem a legnagyobb tanulsága az volt, hogy a hozott családi, szülői minták és egyéb történelmi események által meghatározott ember személyiségét
vagy ezeket az ellenállásokat általában a fiatal generációk isszák meg ennek a levét. Tehát, hogy valami fajta hát párbeszédre az oldalak között, hogyha szükség is lenne rá, és nem indul el, akkor ugyanez a megosztottság fog a filmiparban is tovább élni. Hát figyelj, ez a megosztottság kérdés azért nagyon érdekes, meg amit mondtál, az nem fontos, hogy a fiatalok, akik elszenvedői ennek az egésznek, na, bármilyen meglepő, nekik kellene mozgatniuk. Volt 1973-ban Kardos Ferencnek, aki Rózsa Jánossal dolgozott együtt, egy érdekes film, a Petőfi 73. Hát, hogy a Most vagy soha, vagy a Petőfi 73 a jelesebb munka, azon majd mindenki gondolkodjon el, miután megnéztem mindkét filmet. A Petőfi 73-nak az volt a sajátossága, hogy egy iskola tanulói adják elő 1848-49 történetét. És ha ma megnézed, valami egészen ótvar minőségben fönn van egyébként a világhálón, akkor meg fogsz döbbenni, mert ez azt sugározza, hogy ezek a fiatalok, 16-18 éves fiatalokról beszélünk, ezek iszonyú sokat gondolkodtak azon, hogy milyen helyzetbe keveredtek. Mert hogy ráadásul néha ki kell lépniük a történelmi eseményekből, és nekik, mint tizenéveseknek kell értelmezniük saját magukat, megbeszélni, hogy most mi a teendőnk, hogy készül ez a film. Ülsz, és azt mondod, a rohadt életbe. Ez egy nagyon fontos ügy, mert hogy ezek a fiatalok nem politizálnak, hanem közéleti személyiségé lépnek elő. És akkor leesik az állad, mert azt mondod, hogy nem, én se arra vágynék alapvetően, hogy a fiatalok beálljanak bármelyik párt mögé, csak a közélet legyen fontos számukra. Na most, ha ezek a mindenféle elcseszett nemzedékek eleve meghatározzák az ő életüket, akkor a közélet hidegen hagyja őket. Akkor ki fogja csinálni? Hát ez a jó kérdés. Mert hogy a mostani hatalomipar jelesei, a hatalomipar csúcsa, a megfellebbezhetetlen csúcs, mit tudom én, velem egykorú, vagy nálam, mit tudom én, egy évtizeddel fiatalabb. De hogy jutottunk el odáig, és így kezdtem a beszélgetésünket, hogy Taylor Swift, hogy például egy zenész ilyen szinten formáljon, hát hogy mondjam, a világ vezető hatalmának a politikai megnyilvánulásait, vagy pedig jövőjét. Tehát régen is voltak lázadók, csak hogy a 80-as éveket nézem, a punkok, vagy akár tényleg beszélhetnénk olyan zenészekről, filmekről, amik alapjában rengették meg adott esetben a világot. De ilyen szinten én ezt nem véltem akkor, vagy nem, lehet, hogy ez a globális nyilván internet. Maradjunk abban, hogy a Kiss idején a világháló még nem működött. Még nem működött. Megsorolhatnám, hogy kik voltak azok, akik hatottak ránk, de nem tudtak a propagandagépezet részévé válni. Talán ez a Jimi Hendrix, akkor ez jobboldali volt, vagy baloldali? Ezek hülyeségek, és erre teljes joggal mondod, hogy most miért kezdenénk bele. Bár félreértés ne esik, ma ez zajlik a világon, hogy megpróbálod valahova tolni a jeles, ismert, akár kiemelkedő művészeket, hogy fölhasználd az arcukat, a személyiségüket. Na most az online létezés, digitália, amelyikben már behajtottak bennünket, mint a legrühesebb karámba, amit csak el tudsz képzelni a világon, hibátlanul alkalmas erre. Úgyhogy ha kiteszel egy képet mondjuk Bródi Jánosról, vagy Nagy Ferróról, akkor ebből nézetek lesznek. Ja, különösebben már senkit nem foglalkoztat, hogy jó, rossz hallgatod, vagy nem hallgatod. Közöm hozzá. Egyszerűen lepattansz a dologról, mert hogy mindaz, ami történik, az már ilyen azt mondja. És akkor Trump mellé állt, Kamala Harris mellé. Mit érdekel? Az Egyesült Államokban ez egyébként különösebb gondot nem okozott, mert hogy a legutóbbi időkig
Bár hát igen, már az online diktatúra korában erősödött, ugye az volt, hogy hát az egyik ideál, a másik odaáll. Valószínűleg Manhattanben a country nem olyan népszerű, mint Iowában, vagy mit tudom én hol. Nehogy ez egy nagy ország, mindenkinek megvan a maga sztárja. San Francisco nem Florida, és Florida nem Seattle, és tehát ezek különböző kis kulturális góca. Na most attól, hogy valamelyik beállt az elnökjelölt kampányába, meg bátran megvetted a lemezét, ha tetszett neked. Most valaki... De hogy ilyen szinten tud A Nick Cave és a Bad Seeds-ről írt. Pont a héten volt itt. Egy kritikát. És valahogy a kritikus úgy gondolja, hogy az ő hite az itt rohadtul fontos. Úgyhogy egy picit elbillen a kritika a hívő Nick Cave irányába. Na de mi van akkor, hogyha valaki mindenféle vallásos hit nélkül, vagy felekezet nélkül úgy gondolja, hogy Nick Cave nagyon jó zenét csinál. Ilyen vagyok én. Egy agnosztikus, köszönöm, akkor most szabad nekem Nick Cave és a Bad Seeds legújabb albumát hallgatnom? Vagy húzzak a francba, és döntsem el, hogy akkor én most a hívők közé tartozom, és tudom, hogy kire kell voksolnom, vagy a rohadékok közé, és akkor is tudom, kire kell. Szóval ez nem biztos, hogy akár a világkultúrát is pozitív módon tudja befolyásolni. Akár itt mondjuk a Párizsi olimpia megnyitójára is gondolhatok? Az is egy megosztó kérdés volt, és te is nyilatkoztál. Vagy nem. Évben. Vagy nem. De mi van akkor, hogyha szeretnéd, ha megosztó lenne? Hát, hogy lehet, hogy pont ezért készült. Mi van, ha... Nem tudom. Valószínűleg nem így. erre... Egyáltalán nem erre gondoltak. Arra gondoltak, hogy van benne egy nagy adag retro. Imagine. Mit keres az ott? Egyébként mai napig nem értem, mit keres ott. Ez ugye arról szól, hogy háború, meg szeretet, meg minden. Egy tökéletes világ. Hát ilyesmi nem történik manapság, mint amit az Imagine leír. Szóval ez egy jövőkép, mert hogy a 60-as évek végén, 70-es évek elején még lehet, hogy úgy gondolták, hogy egy jobb világ felé haladunk, a kis hülyék. De volt benne egy kis retro, ugye egy kis hippie feeling. 70-es évek feeling. Azért ugye az a bizonyos sokat citált jelenet, az egy tánc volt az asztalon, még ha nem is vették észre a méltóságos uramék. Hair. Tehát a 60-as, 70-es évek hangulata ott van, és ott van benne a furcsa maskarákban ez a szivárványosság, meg mi? Ez egy showműsor. Ha nem tetszik, apám, ne nézd. De hogy fölháborodni rajta, kritikát lehetne írni, az lenne a helyén való, hogy ez milyen tartalom, de a világ inkább úgy működik, hogy először kelts botrányt, és ha mázlista vagy, nagyon sokan csatlakoznak hozzá. Ja, egyébként kiderült, nagyon gyorsan, hogy az üvöltözők többsége nem látta az olimpiai megnyitót. Tehát nem arról szólt az ő bejegyzésük, üvöltésük, sikoltozásuk, politikusokat beleérte, hogy megnézték volna, hogy ott mi történik. Ezért feledkeztek meg arról, hogy amit látunk, az egy gigantikus asztal, amely egyben színpad. De én ugye gonoszul megjegyeztem, hogy valószínűleg más tanulmányokat folytatunk, mert én úgy emlékeztem, hogy az apostolok száma az más volt. Ráadásul, hát közöttük viszonylag kevés nőnemű apostol volt, tehát ha valakinek egyetlen képből, mert érts, hogy mennyire pervers, azt mondja, ez az utolsó vacsora. Hogy mit keresne egy olimpiai megnyitón, az nem jut az eszükbe. Igen ám, de ha ez az utolsó vacsora, akkor miért pont ilyen? Mert Leonardo ilyennek festette meg. Hát ember, hányféle utolsó vacsora van a művészet történetben? Több ezer. Ja, az utolsó vacsorák többsége nem hasonlít Leonardo utolsó vacsora.
Mire azt mondja nekem az egyik beszélgető partner, na de az a legismertebb. Ez a legismertebb. Kifotózta le názáreti Jézust a tanítványaival az utolsó vacsorán? Hiteles dokumentumaink vannak, hogy így ültek, ez volt a sorrend, de ha balhét akarsz, és mindenki balhét akar, akkor hajrá. És ezzel nem nagyon tudsz mit csinálni, mert a felháborodás az alkalmas arra, hogy mindenki rád figyeljen. Uh-huh. És villámgyorsan ilyen egybites döntéseket hozza, hogy egy ótvar szarcsimbók vagy te vagy a mi emberünk, for president, üvöltve, de közben nem szűnik meg a kultúránk? Nem számolódik fel? Hát, hogyha csak a mozifilmeket nézem, és hogy mondjuk mindent leuralnak a képregényhősök, hát akkor azt gondolom, hogy baromi rossz irányba megyünk. Hát figyelj, a képregényhősök egy üzleti modellt vernek keresztül, és az például nagyon érdekes, most csináltunk egy filmklubot, és én írtam egy listát, hogy ilyen jövőfilmek, pozitív vagy kevésbé pozitív jövőfilmek. És volt benne több, nem is tudom, francia, belga, meg ilyen mindenféle. És akkor van egy ilyen cég, amelyik a jogokat értékesíti, hogy még szebb legyen a dolog, ők magát a filmet nem tudják odaadni, szerezd be, honnan akarod, de meg tudod vásárolni a jogot egyszeri moziszerű vetítése. Ez tök jó dolog. Listát leadtuk, mondták, hogy hát talán egyet még megtalálnak, illetve nem, úgy kezdték, hogy az amerikai filmeket tudjuk adni. A franciák közül egyet megtaláltunk, oké, és a többi, ez fogalmunk sincs. Na most ez azért érdekes, mert ott élsz velem együtt egy olyan Európai Unióban, amelyik szabályozza a hulladékkezelésedet, az információkezelésedet, hogy egyszerre hány kamerának kell téged rögzíteni ahhoz, hogy ne tekintsenek veszélyesnek. Ez a szervezet megpróbálja szabályozni, hogy a kereskedelmet hogyan kell bonyolítanod. Ez a szervezet elrendeli, hogy milyen autókat bocsáthatsz gyártásba, forgalomba, nem tudom én micsodába, meg mindent, mert egy szabály kombinált. Ugyanakkor a legkevésbé sem foglalkoztatja ez a kérdés, hogy európaiként például hozzáférsz-e az európai filmekhez. Senki nem vetette fel azt a kérdést, hogy de rohadt jó lenne egy olyan adatbázist építeni, hiszen végül is minden nemzetnek van valami hasonló, ami lehetővé teszi, hogy ha azt mondod, hogy Bergman filmhez hogyan férhetnék hozzá? Tessék mondani, a Buñuel könyvek formájában például a polcról leveszek. Igen, tehát hogy hol van ez? Miért nem vetődik fel az a kérdés, hogy hozzáférhetőek-e maguk a filmek? Oké, elismerem, az emberek jelentős tömege nem lesz kíváncsi arra, hogy Ingmar Bergman Szényen című filmje miről szól, de mi van, ha mégis, ha eszedbe jut, hogy a skandináv, nordikus filmek sikere nyomán megnéz, hogy milyen volt ez itt a 60-as, 70-es években. Bizony. Nem férsz hozzá, sőt, most már olyan kérdések vannak, hogy egyáltalán van-e kópia bizonyos filmekből. Most ősszel volt a Műpában, van ez az Európai Hidak nevezetű esemény. Tehát, hogy 2 város, és itt az volt, hogy majd 3 filmet bemutatunk. A 3-ból 2 lett, mert egy belga filmet nagy nehezen meg lehetett találni, a több rendező közül az egyiküknél volt a mozijog. És azt mondta, hogy tessék fizetni, boldogan adom. Mert mondtuk, hogy a filmet hogyan lehetne elérni, ez sehol nem volt. Aztán küldött egy lemezt, amelyen egy ilyen televízióból fölvett VHS minőségű kép volt. Mondtuk, hogy hát ez moziban nem lehet. Mire azt mondta, ez van. Hát ezért kell elmenni szépen Brüsszelbe, és el kell foglalni, és akkor ezeket a kópiákat meg. Hát legalábbis a brüsszeli filmarchívumot el kell foglalni, hogy hozzájuss a filmhez.
De számomra fontosabb az a kérdés, hogy a megveszekedett szabálygyár, amelyet sikeresen működtetünk, mi is, félreértés ne essék, az ezt a kultúrának, szűkebben vett kultúrának nevezett ízét egyáltalán komolyan veszi? Kell az nekünk? Ugye te is tudod, hogy van egy olyan, hogy európai filmdíj. Persze. A Félix. Így van. Ki nyerte a legutóbbit? Ez egy nagyon jó kérdés, és most nagyon-nagyon szégyellem Ne görcsölj, én se tudom, ember nem tudja. Tehát magyarán kitalálják azt, hogy legyen egy európai filmverseny. Hogy ez jó gondolat vagy sem, azon vitatkozhatunk, mert Európa túlságosan sok kultúra ahhoz, hogy össze tud mérni mondjuk a görög filmet a dán filmmel, az ész filmet a brit filmekkel. De tételezzük föl, hogy van egy ilyen, hogy európai filmkultúra, vagy filmművészet, mit tudom én, mi a neve. Ja, de akkor te honnan tudod, hogy mik a jelöltek? Nem, világos. Abszolút adott a kérdés. Szóval köszönjük szépen. Tehát nem csak arról beszélhetünk, mondtad, hogy a képregényfilmek. Az amerikai film meglehetősen agresszív, főleg a forgalmazásban. Nem nagyon tudsz vele mit csinálni, mert azt mondja, hogy bocs, ti ott Magyarországon, Olaszországban, Németországban, akárhol, ekkor és ekkor kell, hogy bemutassátok a filmet, minimum ennyi hétig kell műsoron tartani. Hát ez elég nagy szemétség, félreértés ne essék. De fordítsd meg az ügyet. Európa ezzel szemben mit képes felmutatni, miközben itt hatalmas, komoly filmgyártások vannak. Az olaszok, a spanyolok, a franciák, a britek, a németek, hát elnézést, filmeket csinálnak. Ezt akkor ismerheted meg, ha fölmegy valamelyik streamingre. Vagy akár ilyen filmnapokon, egyéb ilyen... De a filmnap az nem a hétköznapi kultúrád. Hát nem. Tegyük fel, hogy te egy normális, egyszerű magyar állampolgár vagy, aki azt mondja, hogy hát ez érdekel, a mozikban nem nagyon lesz. Hogy fogsz hozzáférni? Mit fogsz tudni róla? És ráadásul, ahogy mondod, még talán nem is találhatóak olyan kópiák, amiből mondjuk egy torrentet lehetne adott esetben készíteni. Persze, én még annól törtem a fejem azon, hogy hú, de mókás lenne mondjuk a skandináv filmekből egy olyan válogatás, amely éppen arról szól, hogy hát a 60-as évektől hogyan fejlődik, és aztán rájöttem, hogy a francba baromi nehéz. Nehéz bizony. És a végén, ha meg is szerezed a jogot, egy torrent link lesz a filmhez, kezit csókolom, és van hozzá felirat, mert nálunk oly kevesen beszélik a norvég nyelvet, hogy azt el nem tudom mondani. Na, hát hallják meg Réz András szavát. Hát Andris, köszönöm szépen, hogy itt voltál a magyar közönyben, és hogy elmondtad mindezt, és várlak majd még vissza, mert szerintem lesz miről Hát beszélni. néha fecsegünk. Néha fecsegünk. A nézőknek köszönöm a türelmet, ne felejtjék, megtalálnak minket a TikTokon, az Instagramon és a Facebookon is, és ha tetszett ez a beszélgetés, akkor nyugodtan dobjanak egy lájkot rá. Köszönjük szépen, viszlát!